Sziasztok! Ebben a videóban a mozaik burkolatok megmunkálásának utolsó munkafázisáról lesz szó, a fugázásról. Többfajta fugázat szoktunk használni hozzá, cementbázisút és kémiailag kötő epoxi fugázókat. Egy picit másképpen kell dolgozni mindenikkel. Lényeges az, hogy készítsük elő a felületet. Ha némely helyen kijött a ragasztó a fugák között, amit próbáltunk elkerülni a burkolás során, de mégis előfordult, azt kitakarítsuk, eltávolítsuk, egy éles snitzerrel, egy éles pengével kikapargassuk, úgyhogy lehetőleg ne karisztoljuk össze a üvegmozaik felületét, és azután bekeverjük a fugázót, a cementbázisút, azt próbáljuk meg mindig azonos adagokba keverni, a vízmennyiséget azonos mennyiségbe adagolni, mert előfordulhat, hogy a víz többlet befolyásolhatja a fugázó tónusát. Az állaga a fugázónak jó, hogyha nem túl sűrű, mert a nagyon sűrű fugázót nehéz bedolgozni, viszont nagyon képlékeny híg se legyen, mert az üveg szemcse ugye nem szív, főleg ha vízszigetelt felületre ragasztottunk, a vízszigetelő réteg se engedi, hogy a falon fugázból a nedvességet elszívja, így megrogyhat a fugázó, vagy a mosásnál visszahígul nagyon, és mélyek lesznek a szemcsék között a fuga felületek, ezért érdemes egy picit vastagabbra keverni, viszont még bedolgozható legyen. A behúzást gumibehúzóval próbáljuk meg mindig átlósan húzni, a szemcsékre nem merőlegesen, hanem átlósan. Így elkerülhetjük azt, hogy légbuborékok beszoruljanak a fugába, és a mosáskor ezek kipukkadva apró lukakat okoznak. Ezeket viszont szaporátlan egyenként eltüntetni, ugye újra kell húzni, ezért érdemes átlósan húzni a fugázót. Ha fölterítettük a fugázót, azután jó, hogyha a gumibehúzót élire állítva leborotváljuk a felületet, mert így kevesebb anyagmennyiséget hagyunk a lemosásnak, a szivacsnak, mivel sűrű nagyon a fuga, ugye itt ez esetben 1 cm x 1 cm a mozaik, nagyon sűrű vannak a fugák, így a nedves szivacs egyfolytában fugán töröl. Ezért érdemes, hogy hagyjuk is egy picit megszáradni a fugát, körkörös irányba a fugaképét kialakítsuk a szivaccsal, és miután ez megtörtént, akkor egy tiszta vízzel, egy mozdulattal törlünk, fordítunk a szivacson, megint törlünk, megint fordítunk a szivacson. 2-3-szor ugyanazzal a felülettel ne töröljünk, mert akkor csak tovább hordjuk a fugázóanyagot, és nehezen tisztul a felület. Minden törlés után szivacsmosás következik. Ez egy szaporátlanabb feladat, de ezt is el kell végezni. Amiután a teljes felületet kifugáztuk, egy utolsó tiszta vízes lemosást még mindenképp csináljuk meg, hogy ezt a cement fátyolt is töröljük le róla, így nem tud rákötni semmi a felületére, és szép tiszta marad. A fugázás az egy elég sok rutint, gyakorlatot kíván. Érdemes próbálkozni, kísérletezni. Lehet, hogy van akinek elsőre ez nem okoz annyi örömet ez a feladat, mint a burkolás, de meg lehet ezt is tanulni, és
Sok sikert a kísérlethez!